Üdvözlünk mindenkit a Digit Podcast nyári balatoni kiadásában. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, társam a Krimiben pedig Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Üdvözlünk mindenkit! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Először is mindenkinek vidám nyarat és sok-sok vízparti vagy hegyi kikapcsolódási lehetőséget kívánunk. Zolival mi is úgy döntöttünk, hogy a mai két felvételre a magyar tengerpartján, a Balatonfenyvesi Yacht Club Hotelben kerítünk sort, hogy utána egyből kipihenhessük a fáradalmakat. 15 éve, amikor a legtöbbünk még csak nem is hallott startupokról szerintem, hát egyesek már az első csődjük után a másodikat sikerrel adták el, mintha csak egy autó lenne. 2 évtized alatt felépített cégek, a technológia és az üzlet már önmagában elég lenne, hogy összefusson a nyál az egyszeri Digit podcasterek szájában, de hát ráadásul mindezt a mai vendégünk az internet és a kiberbiztonság világában műveli. A mai adásban egy olyan magyar sorozatvállalkozót hallgatunk meg, aki a kezdetektől nemzetközi porondon versenyez most már 3 kontinensen is, az R6 Security alapító elnöke, de tanácsadó a Vankinál, tanácsadó a Lycelnél. Németh Zsolt, üdvözlünk a stúdióban. Üdvözöllek titeket. Köszi, hogy eljöttél. Kezdjük egy ilyen bemelegítő kérdéssel, hogy milyen szerepkörökben dolgoztál eddig a különböző cégeknél, és melyik szerepkörödben mit szerettél, és mit nem szerettél? Hát ez viszonylag egyszerű válasz lesz. Legtöbbször ugye, tehát, ahol alapító voltam, ott ügyvezettem. Próbáltam eleinte technikai megoldásokban, technikai oldalról megtalálni magamat, de mindig valahogy a vezetői székbe kellett jutnom. Ez most nem azért, mert olyan, nem tudom, skilljeim voltak, hogy ez erre predesztinált, hanem mert igazából az első párnál ez szükségesség volt, tehát, hogy valakinek vinnie kellett az üzleti részt is. Tehát te a meredek oldalon mentél fel a csúcsra. Igen. Nagyon sok hibával, buktával, drága tanulópénzekkel, de úgy néz ki, hogy végül is valamennyire jó döntés volt. Bár igazából én mindig szeretek a technikai dolgokkal is foglalkozni. És mit szerettél ebben az ügyvezetői székben, és mit nem annyira? Hát ez is egy egyszerű válasz lesz. Az operatív részt, mint ügyvezető nem szerettem. Tehát ez nem tudom, adózás, számlák, profit and loss, bankárokkal tárgyalni, hogyha nem tudom, ha esetleg volt valami fundraising, bár már legtöbbször nem ezzel foglalkoztunk, tehát szerintem angyalpénznél többet mi nem is nagyon vontunk be, és nem is akartunk. Ugye velük való kommunikáció, ezt nem igazán szerettem. Illetve volt olyan, amikor ugye ügyfeleket kellett szórakoztatni, különféle nem tudom, rendezvényeket csinálni nekik, reptetni, vitorlázgatni. Ezt sem igazán szerettem, de ez egy őszinte válasz. De a sales miatt kellett. Tehát amit leginkább szeretek az, hogy ügyfelekkel beszélgetni, illetve a csapat felé leosztani, tehát hogy nem kiosztani, leosztani, hogy figyelj, ezt mondta az ügyfél, erre van szüksége, ezt így fejlesszük le, és ugye ezeket a nem tudom, változásokat, amik mondjuk pivotnak hívnak manapság, hogy ezeket végigkövetni. De akkor hadd challenge-eljelek ezzel egy picit, tehát ez egy klasszikus fejlesztési módszertanban, ez inkább egy product owner-i szerepkör, ami legalábbis amit szerettél benne. Igen, tehát ez egy ilyen Scrum Master. Igen. Ez igaz. Nagyrészt ezt a részt, ami szerettem, és ez a rész, amiben jó vagyok. A másik rész viszont, ha az operatívat átugorjuk egy picit, a high level rész, ugye láttam előre a trendeket, kvázi ezt a víziókat ki tudom alakítani, merre fog menni a piac. Eleinte marha nagyokat tévedtem, most már egy ilyen, nem tudom, 15 év, 20 év, lassan 20 év tapasztalattal már egyre kisebbeket tévedek.
tapasztalat nélkül nincs. Tehát, hogy mit gondolsz arról, hogy ahhoz képest, hogy eltelt ennyi idő, mit változtatnál, ha találkoznál mondjuk a 20 évvel ezelőtti önmagaddal? Merjek gyorsabban döntéseket hozni, hallgassak arra, amit az ügyfél akar, még akkor is, hogyha hülyeségnek tűnik. Kicsit a nagyon stratégiai, több, nem tudom, mondjuk 5-6 éves dolgok felől próbálják az 1-2 éves felé fókuszálni. Tehát volt ilyen, régen ezt be is vallom, hogy küldtem én el ügyfelet a felébe, mert... Nem hosszú távon gondolkozott? Nem, hanem a hosszú távú dolog helyett egy kicsit félre akart vinni minket, ugye, tehát félre akarta vinni egy kicsit a stratégiánkat, vagy hát értem én, hogy szép dolog az a repülő, de nekem most egy ilyen hőlékballon kéne. Hát körülbelül. De aztán nem tudom, az utóbbi néhány évben azért volt, hogy ilyeneket is bevállaltunk. Kicsit kisebb arccal kell elindulni, és nagyon hallgatni mindenre, tehát nem csak arra, hogy mások mit mondanak, tehát ezekre a tanácsokra, aminek mondjuk, gondolom ezt is tudjátok, 80-90%-a szinte semmit nem ér. Könyveket olvasni, rendes könyveket. Most már ugye az utóbbi, nem tudom, 5-10 évben, amióta már vannak podcastok, meg ilyesmi, sokkal hatékonyabban ki tudom használni az időt, hogyha mondjuk vezetek, közben hallgatok ezt-azt, tehát utolérem magam. Egyébként sokkal jobb tartalmak vannak most, mint amikor Zsolt kezdte ezt, azért írjuk az ő javára, hogy akkor jóval nehezebb volt ezt a tapasztalatot másokon. Nem vagyunk az a YouTube nemzedék, tehát hogy nekünk még nem nagyon voltak honnan. Tehát, hogy de könyvben se voltak ilyen jó könyvek. Hát, tehát az a korosztály, aki tudja, hogy kell egy Commodore 64-es kazettánál ilyen fejegységet állítani, azt szerintem tudja, hogy miről beszélünk. Aki nem, annak pedig hiába próbálom meg elmagyarázni, hogy mit jelent egy 90 perces kazettáról betölteni egy játékot. Mit gondolsz arról, hogy tanácsadók az ember mellett? Tehát, hogy ebben a tanulási folyamatnak, oké, hogy YouTube, és megnézi az ember a videót, és ebből mondjuk megtanul úszni. De hogy ebben az érában, amíg te itt a csúcsra jutottál, volt te tanácsadó melletted, vagy mindent önállóan csináltál? Hát eleinte mindent önállóan csináltam, mondjuk az első pár évben, tehát ilyen 4-5 évben. Sokkal nehezebb, ez igaz. Nem is azt mondom, hogy tanácsadókat találtam, inkább ez a mentorokat. Tehát ilyen idősebb mentorokat, akik mondjuk épp így a karrier vége felé, de mondjuk már ez sem igaz, tehát még ilyen 50-60 éves úri emberek, akik már ott voltak, megcsinálták, összehaverkodtunk, tetszett nekik, hogy merre tartunk. És egyébként most a jelenlegi cégemnél is a board az átlag életkor az hú de magas. Szerintem 62 tuti. Rájuk figyeltem. Némelyik ugye értékeket is adott, azon kívül, hogy most üzleti tanácsokat ad, az egy másik dolog, hanem inkább az, hogy mit tegyek, mi etikus, mi nem etikus, stb. Úgyhogy szerintem erre nagyon nagy szükség volt. Tanácsadót egyébként vontunk be egyszer-egyszer, de az sem inkább az üzletileg, és nem hozzám, hanem inkább a technikait. Tehát, hogy volt olyan skill, ami nem volt meg a csapatban, és ez kellett. Volt olyan, hogy egy embert kellett kócsolni, tehát mondjuk a CTO-t kellett kócsolni, ilyesmi. Te ültetnél AI-t a boardodba? Még nem. Mikor ültetnél? Mitől függesz? Hát figyelj, mivel az AI-nak, tehát egy amerikai cégnél ugye a boardban, ugye van az advisory board, az csak egy dolog, de a rendes boardban ott ugye felelősségbiztosítás, stb. Van. Ugye a probléma most az AI-jal az, hogyha teljesen autonóm, és kitanította be, és ugye az nem nyomon követhető, hogy kitanította be, tehát mondjuk azt mondom, hogy nem tudom, fehér középkorú férfiak tanították be, akkor egy kicsit már, nem tudom, arra felé húz, és nincs meg az a jogi környezet még, hogyha ő ad nekem egy rossz döntőt, vagy egy rossz tanácsot, vagy egy rossz felé próbál engem vagy nyomni,
akkor a felelősség az most kinél van. Na jó, de ez mondjuk egy emberi boardtagnál sem olyan egyszerű. Nem. Ezért van az, hogy a legtöbb boardnál, tehát ahol már megengedhetik maguknak, szinte az összes board membernek van felelősségbiztosítása. Tehát úgy kalkulálunk, mi is úgy kalkuláltunk, sőt, ugye én is ülök 2 boardban, mindegyiknél van ilyen, hogy nem tudom, ilyen évi $10,000, és akkor az mondjuk 1 millió, vagy 2 millió, vagy 5 millió dollárig jó, és hogyha az én nyomásomra, vagy az én tanácsomra hoznak rossz döntést, és az bizonyítható, akkor nem neked kell helytállni, hanem a biztosítónak. Pontosan. Most még van egy utolsó szerepkör, ha már így az elején ezekbe mentünk el, hogy tanácsadó, meg CTO, meg ezeket a szerepköröket nézzük. Még van egy ilyen, a venture capitalist, a befektető. Volt-e jó tapasztalatod befektető? Mondtad, hogy nem sokat vontatok be, hogy nem tudom, hogy ez azért, mert volt rossz tapasztalat, vagy nem. Illetve, hogy látsz például a különbséget, mert hát nyilván azért lehetnek olyan céges barátaid, akik megvonnak be ilyen befektetőt, látsz földrajzi hely szerint, vagy látsz mondjuk valami trendet így az elmúlt évtizedben? Persze. Tehát ugye az, hogy mi nem vontunk be venture capital pénzt, ez végül is nagy részt tudatos döntés volt, nagy részt pedig az, hogy bizonyos modellekben nem fértünk bele, amit ugye a venture capital fejében volt, tehát, hogy nem tudom, milyen red flagek jöttek el, hogy nem csináltuk főállásban a dolgokat, mondjuk az első, nem tudom, $500-700 bevételig, vagy $1 millió bevételig, mert hogy minek. De visszatérve a venture capital, tehát nagyon sok ismerősöm van a területen, dolgoztunk is, néha szokták is a tanácsomat kérni, de én azért megosztanám, tehát van ez ugye minden venture capital azt mondja, hogy mi smart money vagyunk, ez azért 99%-ban nem igaz, tehát abban lehetnek smartok, hogy segítenek neked, nem tudom, a könyvelésben, a jogi dolgokban, esetleg, nem tudom, szép marketing szövegeket írni, vagy hoznak a networkből olyan tanácsadókat, akik fel tudnak kócsolni, mert ezt ugye nem szeretik, mert ez kvázi ők úgy érzik, hogy ez kidobott pénz. De egyébként venture capital nél van egy olyan réteg, és nem most mondom, hogy tier 1, tier 2, tier 3, de van egy olyan réteg, akik nagyon sok értéket tudnak hozzáadni. Tehát főleg a cyber security-ban addig nem volt senki, amíg nem rézeltél. Legalábbis ezt most egy 2 évvel ezelőttig mondom, vagy 1,5 évvel ezelőttig, amíg nem rézeltél, nem tudom, egy 10 milliós seed pénzt, vagy 3-10 millió seedet. És annak is valami normális helyről kell jönnie. Ez ugye azért érdekes, mert tehát mi most a magyar valóságban azt látjuk, hogy a legnagyobb angyal befektető az a cápák között sorozatban ül. Tudod? És akkor így ehhez képest nehéz ezt most egy podcast adáson keresztül úgy átadni, hogy ez pontosan mit is jelent. Digit Podcast azért elképesztően nagy hálózattal rendelkezik, és nyilván vannak olyan cégek, ahol mi látjuk azt, hogy elkezdenek felfelé menni, és van, igen, a legfőbb problémájuk egyébként a megjelenés, tehát a marketing részen keletkezik, a másik pedig, hogy nincs mellettük, mert nem tudnak megfizetni olyan szakembereket, akik a könyvelési részen rendbe tudják tenni a céget. A harmadik, Laci kedvenc szavát idézve a folyamat, és most egy picit, hogyha megengeded, akkor ugye kiberbiztonság, folyamat, tervezés, pénzügyek, ugye? Én szeretném megkérdezni a te tapasztalataidat, hogy alakultak, tehát hogy ha megint csak ez ide-oda mozgunk az időben és a világban, ugye elkezdted valamilyen irányban fejleszteni a céget, beültél a boardba, az operatív részét nem szeretted, de ettől még meg kellett lenni, de hogy most, hogy lehetőséged van akár, most megfordítva is, hogy angyal befektető leszel, milyen olyan dolgokat adnál azoknak, akiknek szükséges, akikbe befektetsz? Jó. Igen, ez egy nagyon jó kérdés egyébként, és nem is kell annyira hipotetikusan gondolni rá, ugyanis mégis amikor az első, hát azt még nem exitnek hívták, de amikor az első cégünket eladtuk 2008-ban, ugye én adózási okokból úgy döntöttem, hogy angyalkodok, mert ugye ez Angliában történt ez, és ugye Angliában van egy ilyen tax scheme, vagy ilyen adózási könnyítés, hogyha nem befektetsz? Ha befektetsz, akkor csak 10%-ot kell adóznod, és nem 40 valamennyit.
viszont ugye regisztrálni kellett mindenféle angel networkökhöz, meg stb. És ugye mi is ezt csináltuk. Én az Oxford Early Investmentnél voltam, meg a Thames Valley-nál, és elég sok cégbe fektettünk be. Angyalként egyébként nagy részét el is buktam a pénznek 3-4 év alatt, de ott kb. Ebből azt tanultam meg, hogy azóta csak olyanba fektetek, amihez értek, tehát nem ilyen biotech, vagy ami ugye annyira nem tudom, rizikós, illetve mindenképpen maga az angyal befektetésnél, ugye, ami problémákat előhoztál te is, hogy az, hogy te adsz pénzt, az egy dolog, de már a céget átvilágítani kell jogilag, pénzügyileg, stb. Ezek ugyan nagyon foglalkoztunk, úgyhogy egy csomó rossz tapasztalatba belefutottunk. Most is angyalkodom, tehát ugye még 2020-ban adtuk el az utolsó ilyen céget, amit én ügyvezettem, tehát 4 éve. Azóta, hogy ezeket már megnézem, legtöbbször igazából azt csinálom, hogy beszállok olyan VC-k mellé, akik már ugye ezeket az átvilágításokat megcsinálják, vagy megcsinálták helyettem. De amit adok egyébként ezeknek a cégeknek, az nem is ez. Tehát leginkább én nem marketing meg ilyenbe segítem őket, hanem a piacra jutás. Tehát ugye elég jó a kapcsolatrendszerem, nagyon jó a kapcsolatrendszerem ezen a területen, tehát nagyon sok ismerősből adott el céget, akikkel együtt kezdtük, és nem tudom, $100 milliókért, és akik már nem tudom, Microsoft meg ilyen helyeken vannak elég jó pozícióban, külföldön leginkább, tehát leginkább ez Amerika, Anglia, Szingapúr. Úgyhogy tehát igazából egy pillanat alatt meg tudom kérdezni, hogy az a sztori, vagy az a termék jó-e. Tehát technikailag azt meg tudom én is mondani, legtöbbször, de hogy van erre igény, közel van a product market fithez, mit kell még ahhoz csinálni, és a többi, tehát ezeket így nem azt mondom, hogy pikpak, de pár telefonnal, pár e-maillel, pár Zoom hívással meg tudjuk oldani. Itt megállnék még egy pillanatra, mert hogy az Oli tök sok dolgot felsorolt, például pénzügyi átvilágítás. Egy dologra még nem válaszoltál, ami engem mindig szokott érdekelni, hogy tényleg ezt látom nagyon sok startup életében, hogy egészen sok évig akár, hogyha mondjuk tényleg fejlődnek és nem halnak el a legelején, sok évig fókuszáltan a terméket fejlesztik, és a product market fitre figyelnek, ami egy jó dolog, tehát nyilván, ha ezt meg tudják tenni, akkor lesznek sikeresek. Csak egy dolgot emellett nem nagyon szoktak beemelni, hogy a belső működésük mennyire hatékony. Hogy milyen folyamatok vannak, mennyire könnyen tanítanak be valakit, amikor új embert vesznek föl, mennyire átlátható, hogy mi történik, hány hét alatt fut át valami, stb. Hogy született meg egy döntés, mire van dokumentáció, le van-e védve, aminek le kell. Tehát, hogy ez a belső működési rész, ezzel mit kezdtek, amikor ilyen cégekkel dolgoztok? Hát startupnál ugye ez nagyon nehéz. Tehát itt nem az a lényeg, hogy fogsz a piacról egy szélszest, akinek van egy tök jó, listája azokról, akiket esetleg ez érdekelhet, és az neki egy, playbookot, hogy beszélj, battle cardokat, ugye, tehát nem ez van, hanem még te is tapasztalod. Tehát az első $1-2 millió ugye ezt szokták mondani, ez founder-led sales, tehát hogy nem fogsz tudni skripteket írni, az se a salesesnek, se a pénzügyesnek, se az alapító hozza a bizniszt. Igen, tehát ez később persze változhat, de ahhoz már ugye nagyobb cégnek kell lenned. Nem is feltétlenül a szélszre gondoltam, amit most folyamatok szempontjából. De ugyanúgy a HR, ugyanez az. Tehát mivel még kis cég, és nem százasával veszel fel embereket, normális esetben a founderek, legalábbis nálunk a networkből szokott jönni az ember. Tehát még csak nem is szoktam HR cégekkel dolgozni, hogyha nem muszáj. Igen, ez egy két különböző tapasztalat. De még egy kérdés, hogy megítélésed szerint melyiknél van úgy, most nem a pénzről beszélünk, hanem a sikerélményről. Én szerintem, hogyha megengeditek, akkor most ezt válasszuk ketté. Tehát egy dolog, amikor sikeres a cég, amiben befektettél, meg az is egy dolog, amikor te jól érzed magad ebben az egészben. Mikor sikeresebb ez az érzés, amikor kiképzed a legénységet a cégvezetésre, és sikeres lesz,
vagy pedig maguktól jönnek rá, és te közben irányítod őket, vagy hát így irányban tartod őket? Hát valahol a kettő között. Tehát, de inkább az a jöjjenek rá maguktól, de adok támpontokat, viszont nem írom elő nekik, hogy akkor most itt van, olvasd el ezt a könyvet, ez kötelező. Ajánlom, hogy persze olvasd el, vagy beszélj ezzel azzal, de nem írok elő semmit. És azért egyébként sokan kiesnek ilyenkor a szűrőn, sőt, nagyon sokan. Mi okozza a kiesést? Ha egyszer nem írsz el semmit, akkor nyilván nem az, hogy nem teljesítenek. Nem az, hogy nem teljesítenek, hanem egyszerűen, tehát az mondjuk fontos, főleg a kis cégeknél, hogy azért tehát mindenki legyen lelkes most nem azt mondom, hogy a vízióért, de hogy szolgáljuk ki azt az ügyfelet, legyen az a probléma megoldva. Öntevékeny, proaktív emberek kell. Igen, ez is benne van. És ugye ilyet találni nagyon nehéz. Magyarországon nem is nagyon lehet. Klasszikus felvételi, vagy toborzási, folyamattal lehetetlen. Igen. Azon igen. nem jön be. Tulajdonképpen nem, az elején nem jön be az ilyen proaktív ember, az valamit már csinál, és nem jelentkezget. Igen. Nagyon nehéz ez, tehát azt gondolom, hogy ez piacfüggő, és hogy a magyar piac is egy speciális része. Azért jelentősen úgy működik, a saját tapasztalataimat fogom most erre elmondani, hogy fizikailag ugye mit szeretne csinálni? Az, hogy legyen egyedi a céged, de mi kell az egyedi emberhez? Különleges feltételek. Most mit nem ad meg a különleges feltételeket, amitől az ember elmegy, viszont ez az egész céghez képest 3-5%, aki utána ugye mi lesz belőle? Konkurencia. Tehát hogy ez baromi nehéz. De ezt hogy látod? Hogy mennyire nehéz ezeket a típusú embereket megtalálni vagy kezelni? Régen könnyebb volt, most már egyre nehezebb, mert ugye tehát még akár csak 10 évvel ezelőtt is azért vállalkozást csinálni sokkal nehezebb volt, tehát magasabb volt ez a belépési küszöb, igen. És ez a belépési küszöb, ezt nem nagyon akarták megugrani sokan. Tehát inkább elment otthon, kódolgatott, stb. Aztán volt egy időszak, egy pár év, amikor azért jöttek a proaktív emberek, most is jönnek, tehát most megszerezni a proaktív embert nem nagy kunst, ugye főleg, mert mi ugye nem csak sima security-val foglalkozunk, hanem például az egyik legnagyobb ügyfelünk most az Nvidia. Tehát nekünk olyan ember kell, aki mondjuk még az AI-hoz is ért. De természetesen nem tudunk úgy fizetni, mint mondjuk egy Microsoft, vagy a többiek, még a share opciókkal sem. Tehát nem tudunk ilyen $1 millió fizetéseket adni, és a jó emberek elmennek. Tehát ez a retention, vagy nem tudom, hogy mondják ezt most, tehát ez egy nagyon komoly probléma. Ügyfélmegtartás, vagy kollega megtartás. Tehát megszerezni az embert, az nem annyira bonyolult. Megtartani nagyon nehéz. Meg hát a lojalitás szó, az egy érdekel, az egy külön adást megérne. Egyébként te miért vagy vállalkozó? Mert hogy volt már hasonló vendégünk, nem tudom, ki hallotta a hallgatók közül a Tech Heroes adásunkat a Vég Józseffel, ugyan ebbe az időszakban 2000-es évekbe kezdte a céget, még lehet, hogy ismeritek is egymást, pozsonyi környéken, meg Bécsben van az irodájuk. Te meg ugye köztudod, hogy Győrbe és Bécsbe is sokat mozogsz. Hogy miért vagy vállalkozó, meg hogy mik az előnyei, meg az árnyoldalai egy saját cégnek szerinted? Hát igazából én azt szoktam mondani, hogy van az a típusú ember, aki, hogyha mondjuk az elsőt megcsinálja, és jól működik, és kiszáll, amit ugye én 2008-ban csináltam az első ilyen kiszállást, ami egyébként külön sztori lenne, hogy jó volt-e vagy nem, tehát pénzügyileg jól jártunk persze. Járhattunk volna jobban is, de nem számít. Viszont volt egy ilyen, nem gála vacsora, de egy ilyen hasonló. 11-en voltunk, tehát nem volt ez annyira vészesen cég, és amikor ugye a BAE Systems vett meg minket, ez a British Aerospace, és a 11 emberből 8-an tovább is mentek fejlesztők, vagy hát ilyen igazából tudósok, inkább így mondanám, tehát PhD-s. És hát igazából a köszöntők után olyan rossz lett a hangulat, ugye, hogy eszünkbe jutott, hogy oké, hogy most mindenki, nem tudom, tud autót venni, meg nem gond a ház, meg ilyenek. Viszont a másik oldalról, hogy ez a csapat, ami együtt összekovácsolódott 2 év alatt, ezek már soha nem fognak együtt dolgozni. És jó, az a 8 ember, ez nem a British Aerospace-hez ment együtt? De. Hát akkor ők végülis
továbbra De is együtt ők tovább dolgoztak, csak ugye velünk, nem pont a vezetéssel. 10-ből 8 találták. tovább, 2 Hát nem. igen, Most akkor ez ilyen kisarkítom. inteles. Tehát, hogy igen. Aha. Igen. És akkor most ez a kiberbiztonságos rész, ez most hogy kapcsolódik? Vagy most azt mondtad, hogy Nvidia, meg AI, meg fejlesztés, de hogy itt mit lehet erről tudni? Hogy mivel mit foglalkoztok, mondasz milyen el erről? problémára Hogy most milyen mondtok választ? problémáid vannak? Jó. Hát ugye amit csinálunk mi, ez az úgynevezett Moving Target Defense-nek hívták ezt. Körülbelül, ugye mi azt találtuk ki, ez meg egy 10 éves ötlet volt. Egyébként a George Mason Egyetemen, Virginiában volt egy kutatás, amiben még annól részt is vettem, mert ugye megtehettem, mert exit volt és nem kellett finanszírozni a családomat, meg semmit, hanem csak magamat. Ugye arra jöttünk rá, hogy ugye a számítás, vagy tehát az informatikai biztonságban ez az úgynevezett intrusion detection, illetve intrusion prevention, ez a kettő. Ez a behatolásnak az érzékelése. Igen, tehát az, hogy érzékelsz, vagy esetleg megpróbálod, nem tudom, csinálsz egy tűzfalat, ez nem működik. Ezt mondtuk 10 éve, amivel mindenki ugye kiröhögött minket, sőt most már 11 éve. Aztán csináltunk egy ilyen proof of conceptet, amit elég sokan elkezdtek utána használni, de főleg ilyen US, nem tudom, Duke Energy, Army, stb. Nekünk az volt a koncepciónk, hogy ha megtámadnak, ha megcélzottan megtámadnak, úgyis bemennek, tök mindegy, hogy mennyit költöttél rá, vagy hogyan, és mi ugye ezt a bent töltött időt próbáltuk minimalizálni. Természetesen... De ez múlt időben mondott, tehát már nem ezt csinálják. De ugyanezt csináljuk, csak ezt akartam mondani, hogy amit akkor kezdtünk el, az ugye nem volt skálázható, mert olyan tehát nyertünk mondjuk egy $2 millió díjat, abból 1,5 millió arra ment rá, hogy feltérképezzük a rendszert, mert ezekhez az ügyfelekhez speciális tanácsadók kellettek, akiknek volt megfelelő clearance, nem tudom, minek mondják ezt, tehát jogosultsága, hogy bemenjessen azokra a szájtokra, stb. Meg ugye a maga rendszer is még ezek a virtuális gépek, illetve az a rendszer volt, ami egyébként Magyarországon még most is megvan, de ott azért kint már nagyon elavultnak tűnik. És tehát nagy része a projekt, tehát nem volt túl gazdaságos, hogyha ugye visszatérve erre a product market fitre, hogyha azt elkezded ott skálázni, akkor lehet, hogy lenne egy, nem tudom, $5 milliárd bevételű céged, nem tudom, $100 millió profittal, ami nem más. Rossz, de igen, de nem az igazi. És a magyar KKV-knál azért ez egy olyan szám, amit van, aki föl sem tud fogni. Tudod? Igen. Akkor lehet forint is. Tehát, hogy ebből a szempontból, ha megközelítjük, akkor inkább úgy próbálnám megfogalmazni, hogy több mint 50%-os beruházás mellett 10%-os nyereség. Hát, inkább még annál. Tehát, hogy van egy 5 milliós forgalmú boltod, és 4.900.000-be kerültek a dolgok. Igen. Jó, tehát hogy ezt azért próbáltam meg így egy picit megvilágítani. Ugyanakkor mennyire áll most ez az a gondolat, meg a mostani gondolat, hogy Zero Trust, ugye? Tehát, hogy most itt a Zero Trustról szól minden, és ha megnézek 32 kutatást, akkor 32-ben csak és kizárólag az OT rendszerek és a Zero Trust és a hozzá tartozó vagy mi ez a túlterheléses támadás, detektálás, figyelés. Mit gondolsz erről? Hát igen, a Zero Trust az utolsó ilyen trend, ami egyébként lehet, hogy itthon most tényleg működik, de azért kint ez is kezd elavultá válni, tehát mindent lecseréltek, ugye ezeket a VPN-eket, Zero Trust, Network Access és a többi. Nagyjából ugyanazt tudja, de maga a filozófia egyébként a mögötte az, hogy ne bízz semmiben, ne bízz abban sem, hogy nincs bent az ember, stb. És ez tehát nincs bent a támadó, és ez alapján próbálj döntéseket hozni, vagy nem tudom, playbookokat csinálni, vagy az embereiddel megoldást találni bizonyos anomáliákra. Azért kérdezem, mert nagyon sok olyan, például Linux disztribúciókban volt olyan, ezt csak egy kis színesnek mondom, hogy ezt hogy lehet kontextusba helyezni. Melyik a színes, a Linux vagy a disztribúció? Mind a kettő. Tehát, hogy volt olyan Linux disztribúció, amiben a szerviz csomagokért felelős személy volt az a támadó,
aki egyébként nem is senki nem tudott róla, de hogy a rendszerbe betette azt a típusú információt, amivel ki lehetett nyitni a hátsó neked kapukat. Zero Trust. Ennyit a Zero Trustról, és ezért volt ez fontos Na, de én információ. még mindig azt vadászom, hogy mikor jön elő az a titkos összetevő, ami miatt szüksége van rátok a piacnak, hogy mit tudtok. Nyilván nem, abszolút. titokos részre, hanem a titkos összetevőre gondolom. Annyit akartam még hozzátenni a sztorihoz, hogy ugye azért kezdtük ezt újra, ezt az ötletet 2020-ban. Egyrészt ugye felszabadultam, már nem kellett a másik céget vezetni. Hogy láttuk, hogy ugye már új technológiák vannak, ez inkább a Docker, Kubernetes és társai, és ezzel viszont skálázhatóan ezt meg lehet csinálni. És miért fontos? Ugye azt hozzá kell tennem, hogy ugye mi ezt intrusion tolerance-nak hívtuk 10 éve, tehát bejöhet, de kidobjuk, amint lehet. Ez a jó kutya, ami beengedi, de egyébként utána kifelé lehet, hogy nem engedi ki. Nem engedjük ki, nem, az más, az deceptionnek hívják, és az beengedi, eltereli mondjuk a melléképület felé, aztán ott meg majd valaki agyoncsapja. Aha. Nem, tehát mi azt csináltuk, hogy mondjuk egy ilyen házas dolognál számítva, hogy egy házas analógiánál maradva, hogy nem raktunk tűzfalakat, tehát nem kamerarendszer, nem építünk magas falakat, hanem mozgatjuk az egész házat. Tehát szétszedjük a házat atomjaira, újraépítjük ott, nem tudom, 5 utcával arrébb, ugyanúgy fog kinézni, ahogy kell, hogy kinézzen, de mindenféle malvertől, vagy amit ugye ott hagyott a behatoló mentesen, és amúgy a behatoló sincs ott. És mindezt úgy, hogy ugye a normális ügyfelek pedig, tehát a normális userek pedig ne vegyék észre. Tehát, hogy normálisan ezek az úgynevezett sessionok megmaradjanak. Tehát ez alapvetően azért egyszerűnek hangzik, de nem olyan egyszerű megcsinálni, hogy legyen egy úgynevezett ilyen self-healing Kubernetesem, vagy ahogy egyébként most a Gartner tavaly csinálta meg a kategóriát, úgy hívják, hogy AMTD, tehát Automated Moving Target Defense. Tehát, hogy ne egy statikus célpont legyen a szerver, hanem egy mozgó célpont. Most nem ez csak egy igazi innováció. Tehát valami olyasmit csinálni, amire a Gartnernek még nincs kategóriája, de jövőre már lesz. Igen, és a Gartner analyst, aki ugye megcsinált ezt a kategóriát 2023 elején, 2022-ben beszéltem vele, akkor még egy másik cégnél dolgozott, mint CTO. Tehát most azt mondom, hogy influencerkedtünk, de igen. Egyébként most a kategóriában technológiailag még most is mi vagyunk a legjobbak. Ez most nem azt jelenti, hogy ez anyagilag marha nagy siker egyelőre, mert drága volt. Nem, hanem mert ugye a legtöbb cégnek erre még nincs büdzséje. Piacnak is rá kell tudni. Igen. Tehát az a baj, hogy hiába próbálom meg mondjuk egy ilyen magas biztonsági szintű rendszernél betenni a büdzsébe, egyszerűen nem lesz rá megfelelő keret, mert azt gondolják, hogy a támogatással nem fognak tudni mit kezdeni, vagy hogyha befektetnek és félretesznek, akkor nem bírják fenntartani. Igen, ez olyan lehet, mint amikor kialakult az első split klíma, hogy hát még senki nem tervezte be a házépítésbe a split klímát, tehát azt valahogy el kellett adni, kellett hozzá 1-2 évtized, gondolom. Álljunk meg egy pillanatra, hogy nehogy túl sokat szakmázzunk. Jöjjön a hagyományokhoz hülyen a személyes szál, és itt sokat gondolkoztam, hogy hát már mi mindenről beszéltünk, mi mindent megkérdeztünk, most akkor mi legyen a következő a 20x vagy 30x adásban. 30. adás. És rájöttem, hogy állandóan, de tényleg biztos észrevette az olyan kedves, hogy sosem szól érte. Állandóan markolászon megfogdosom a tollat itt az asztalon, mert ez segít engem a koncentrációban, úgyhogy most a tollakról fogok kérdezni. És az a kérdésem, hogy használtok-e még tollat, vagy már csak az iPad meg a Remarkable? Van-e valami olyan toll az életetekben, aminek különleges szerepe van, esetleg valami érték, mint a, nem tudom, festmény mellett ott egy aranytoll? Hát használok tollat egyébként, nem is annyira meglepő, ugye egyrészt a koromból adódóan, és lehet, hogyha mondjuk egy 10-15 éve fiatalabb lennék, akkor már hozzászoktam volna a tablethez, de nem, tehát azokhoz a feladatokhoz, ahol gondolkodni kell, nincs jobb egy üres füzetnél.
meg egy tollnál, vagy esetleg több színű toll, még régen az is játszott. Ugye, nem tudom, emlékeztek-e, voltak részek a 4 színű tollak. Sajnos emlékszem. 4 színű tollak, ja. Meg a golyós tollakat cserélgetve, igen. Fejlesztette a térlátást egyébként, mert ugye forgatni kellett, hogy hol az a szín, amit keresek. Igen. Igen, de azért én azt mondom, hogy a bizonyos feladatokhoz, főleg a rutin dolgokhoz már csak nem tudom, Asana, vagy tehát számítógép, abszolút. Vagy, de egyébként ezt kint veszem észre leginkább Amerikában, már sokan a számítógépet meg a tabletet sem veszik elő, nem telefon, tehát semmi más. Nekem még most nem tudom, szintén lehet a koromból adódóan ez azért még macerás. Vagy nagyok az ujjaim. El tudom képzelni az iparban azt az amerikai vícit, aki most éppen meséli egy vacsoránál, mert hogy ott annyi az idő, hogy hát volt ez a Zsolt, tehát ő is kiesett a szűrőn, mert még tollat használ. Ja. Nem, a toll miatt azért nem szoktak. Sőt, egyébként az amerikai vízik kimondottan pluszpontot adnak azért, hogy tollat használsz. Mert ugye a gondolkodásodnál, legalábbis én így veszem észre magamon, de nem tudom, hogy ti is így vagytok-e, azért sokat számít, hogy ott van egy üres lap, és ott tudsz dolgozni, és hiába tudsz mindmap-eket csinálni mindenféle szoftverrel, az majd lehet a következő fázis, hogyha esetleg egy prezentációba bele akarod tenni, de az, hogy kitaláld, meg ilyesmi annak, ahhoz szerintem kell az, hogy megfogd. De hogy a másik kérdésedet is megválaszoljam, nincs ilyen tollam. Általában ám a tollak azok mindig változnak, tehát kimegyek egy konferenciára, hazajövök 50 toll, nyilván nem, de mondjuk ilyen 20 tollal. Arra is vigyázz, lehet, hogy azt is elveszem. Meglátom. Teszünk majd még ki. Csináltatunk. Meglátom, de ja, nem, ez nem kleptománia, csak hasznos dolog, írok vele, aztán vagy nálam marad. Nagy az átfutási sebessége a tollaknak. Zoli? Az a helyzet, hogy egy ilyen nagyon fontos dolog, hogy legyen egy toll nálam, de nem használom. És amikor használom, akkor már nagy baj van. Tehát ez azt jelenti, hogy én a toll, az kifejezetten nálam ez a Dumbledore merengője. Tehát amikor ki akarok venni egy szálat azért, hogy beférjen még valami a memóriámba, a kollégáim szokták mondani, hogy akkor a baj. Tehát én nem veszem észre, de hogy így leírtam. Tehát, hogy így fogom a papírt, ceruzát, és akkor, amikor olyan tervet kell csinálnom, vagy nagyon kreatívnak kell lennem. Tehát például a Digit Podcastos logónk az úgy készült, hogy én ezt lerajzoltam. Ugyanígy vagyok a Ceiling hangárossal is. Tehát, hogy azok a design elemek, vagy azok a gondolatok, azok én azt gondolom, hogy a Lego, a fémépítő és a toll, ez a három, ez térben, dimenzióban, rétegekben segíti fejleszteni a gondolkodást, és a tablet meg azért nem, mert az csak egy sík. Tehát hiába tudja megpörgetni neked 3D-ben, de fizikailag te nem tudod elképzelni ennek Tehát egy papírt is, hogyha összehajtasz, akkor az már olyan réteget alkot, aminél egy skiccelés is tud teljesen más dimenziókat fölvenni. Hát, és nekem fontos. Meg Remarkable elorigamizni. Igen, tehát nekem fontos, hogy legyen toll, meg hogy ne vesszen ki. Meg én szeretem ezt a marketing tervet is a tollnak a gyártójánál, hogy nem tudom, 28, 50, és ott ugyanaz a toll oda van rakva. Úgyhogy igen. Ja, big. Az köszi. Igen. És én is tehát azt a konferenciát tartom valamire valónak, aminek a csomagjában van egy toll. Mondjuk nekem az már tényleg sok, meg tényleg túl soktól van erre-arra a házban, viszont egy-kettő mindig kell, hogy legyen kézügyben. És én még könyvekben is egyébként, nyilván nem irodalmi, de hogy például PhD-zom most olvasok olyan könyveket, amikből gondolatokat, vagy fontos irodalmakat először ott jelölök meg, és aztán majd később egyszer átkerül egy digitális rendszerbe, de ott még rendszerben látom abban a könyvben, meg azoknál a jeleknél, ha már ez átkerül kontextuson kívülre egy listába, akkor már nem fogom rendszerbe látni. Ez az egyik gondolatom. A másik gondolatom, hogy van nekem egy olyan tollam, amit 18. szülinapomra kaptam egy nagyon kedves osztálytársamtól, egy aranyozott Parker toll. És ezt azóta is alig-alig használtam. Emlékszem, hogy az érettségimet írtam vele, a diploma aláírásomat írtam vele, nem is tudom. A következő doktorid lesz. Ja, házassági. Igen, abban nem vagyok biztos, hogy akkor megtaláltam, mert hogy pont ez volt az átka, hogy olyan ritkán használom, hogy könnyen eltűnik az évek során valamilyen szekrényben. De hogy van ilyen, és
még ha sose találom meg, akkor is szívesen gondolok vissza rá. Visszakanyarodva, ha már ugye ilyen innovatív termék, meg piacedukáció, ez nekem amúgy is, ha a folyamat mellett lehet még egy kedvenc szavam, az a piacedukáció. Azt hittem az innovációt mondod. Ez ennél konkrétabb szó, ezért tetszik nekem, mert nem olyan könnyű félreérteni. És ugye te is, Zsolt, most már lassan 2 évtizednyi informatív, meg kiberbiztonsági fejlesztést, meg tanulást végigéltél. Zoli is végigélt már 2 évtizednyi fejlesztést, meg tanulást. Szerintetek sikerült biztonságosabbá tenni az internetet? Ennyi munkával, meg ennyi tanulással? Vagy éppen nem sikerült, és ezért ilyen nagy üzlet, hogy még a sokadik vállalkozásodban sem a biotech irányba mentél el, hanem maradtál a Gaptafa néven is futó kiberbiztonságnál. Hát erre én mindig azt mondom, hogy van közel 4000 gyártó a piacon, és ha akarnak, ugyanúgy meghekkelnek. Ez az egyik dolog. Tehát ugye nagy rész ez minek mondják ezt magyarul, ez a FOMO és társai, vagy a FUD, ugye főleg ez a FUD, az a Fear, Uncertainty, Doubt, tehát ugye ezeket kell terjeszteni, ezt csinálják a marketingesek. Egyébként ez nekem sem tetszik, de mindegyet ezzel nem tudok mit csinálni, erre rézelnek $1 millió, hogy ugye tolják ezeket az ügyfelek felé, vagy a leendő ügyfelek felé. Tehát szerintem nem lett biztonságosabb, és ennek nem csak az a probléma, hogy egy csomó termék az tényleg, nem tudom, minek mondják ezt, mondjuk a snake oil, hanem inkább az, hogy ugye a támadási felületek is folyamatosan változnak. Tehát régen voltak azok a statikus szerverek, most van cloud, sőt, ugye mi is ezért dolgozunk most AI-os cégekkel, mert ugye az AI az annyira megdobja nem csak a cloud fogyasztás, hanem ugye új támadási felületeket teremt. És exponenciálisan nőnek. És nem csak az Nvidia, az szinte az összes. Tehát ezt nem tudom, hallottátok-e, hogy a Microsoft utolsó negyedéves jelentésében véletlenül, nem tudom, kicsit több mint $1 millió több lett, mint amire számítottak, és ez csak az AI felhasználás miatt van. És a többieknél ugyanez csak, tehát $1 milliárd fölötte vannak. És ez még csak a kezdet, mivel exponenciális. De hozza magával, tehát nem elég, hogy eladja az egyik AI-os szoftverét, hanem még ott a tárhely. Tehát, hogy ugye a tárhelyigény, mert az előző adásban ugye Fujitsu tárhely pontosan ugyanerről szól a történet, hogy hogyan fog ez fölfutni. És én ugye gazdasági informatikát is tanítok, és már a vezetőknek, vagy a leendő vezetőknek, mert remélem, hogy ők vezetők lesznek. Azt szoktam mondani, hogy ez egy nullától nagyobb, de 2 személyes játszma. Tehát, hogy soha nem fogjuk tudni. Ez olyan, mint hogyha most minél nagyobb biztonsági rendszere van egy háznak, hogy most kamera, meg riasztó, meg nem tudom én, megszűnt a betörés? Nem. Kitalálunk új módszereket. Ugyanez a helyzet. Vannak eszközök, amivel mi megpróbáljuk megtalálni azokat az információkat, ami nekünk ahhoz kell. Ez lehet egyébként, ha már kutatás, meg egyetem, egy egyetemi kutatásnál mennyire veszélyes az, hogy egy olyan helyen tárolok adatot, ahol a kutatási eredménybe bele tudok nyúlni. Ugye? Mert hogy a végeredmény a kutatásomnak fog megváltozni. És hogy vannak olyan ilyen tévképzetek, mint a biztonságos autó. Tehát attól még, hogy megáll, meg fékez, meg már nem kell fognom a kormányt. Meg 5 csillagos a töréstesztje. Meg 5 csillagos a töréstesztje. Van olyan ismerős, aki 15 percen keresztül vezette az önműködő autóját alva. Tehát elaludt a volánnál, és az autó tette a dolgát. Én nem akarom ezt most elítélni, vagy nem tudom én különböző kontextusba helyezni. Egyszerűen egy jelenségről van szó, hogy rábíztuk magunkat a technológiára, és a technológia mellett elfelejtünk bizonyos alapvető dolgokat, mint például a vezetők elkényelmesednek abban, hogy az IT költséget hogyan tervezzék meg. Vagy a védelmi költséget beletegyék a büdzsébe, vagy a mentési terv létezzen-e, vagy ne. Hiszen nem az van, hogy felhőben van, de van a felhőről mentés? Nincs. Ugye most nagyjából 2 adásunk szólt erről, hogy IT biztonság, büdzsé tervezés, hogyan lehet ezt jól megcsinálni. Majd jön egy törvényi NIS 2, foglalkozni kell vele,
De hát minek? Hát megvettem a nem tudom én Defender nevezetű szoftvert, ez most ne keverjen, ez nem tudok most mást mondani, vagy nem jut eszembe. Microsoftnak van ilyen. Ja. De hogy megvettük ezt, vagy megvettük az AI-t, de az AI-jal generált adataim, tehát egy Copilot úgy működik, hogy feltöltök egy Word-ben, mondjuk, vagy Excelben információt a Copilotnak, ezt, hogyha én előfizető vagyok Office 365-ben, akkor ott megcsinálja azt, amit meg kell, és hogyha ez egy zárt rendszer, akkor ott tartom, de fizikailag egy felhős infrastruktúrán. Hát a Copilotról csak annyit, hogy pár hete voltam kint Seattle-ben, Microsoftnál, aha, és egyébként ez most már nyílt titok, tehát el is mondom, hogy ugye fél éve a Copilotot még ezek a CISO-k, ugye ezek a Chief Information Security Officer-ek mit mondtak, ne használd, van saját LLM-ünk, használd ezt te fejlesztő arra, hogy segítsen neked a kódolásban. Csak ugye az történt, hogy a fejlesztő fogta a kódot, hazavitte, és otthon Copilotozott, ami ugye még biztonsági szempontból még rosszabb, úgyhogy most 9, hát végülis 10-ből 9,3, tehát mondjuk 100-ból 93 cégnél a CISO most már bedölt ennek, hogy oké, akkor használjuk rendesen Copilotot, most tárgyalgatják újra épp a Microsoft-tal ugye a dealeket, viszont ugye az IP hova fog menni, kihez fog tartozni, ez egy másik sztori, plusz ugye te fizetsz fejlesztőt, és most ilyenekről beszélek, hogy nem tudom, ilyen kisebb UBS, tehát hogy olyan bankok, akiknél azért mondjuk a számítana, hogy a kódjuk az normális legyen. Lehman Brothers Risk Management 2008. Ugye? Ja. Nem, azért megpróbálják megoldani, de ugye nem sok sikerrel. Illetve hát ugye a Microsoft azt mondja, hogy csak amit ugye a CIA szokott mindig mondani, hogy csak metaadatokat használunk, tehát csak arra használjuk, hogy ugye ebből majd tanul a mesterséges intelligenciánk. Viszont ugye ez egy minőségi ugrás most nekik. Mert ugye miből tanult eddig a Copilot? A GitHubból, annak meg mondjuk 80%-a semmit nem ér, 10% az 10-15% az olyan, amilyen, ami értelmes, az is az zárt repókban van, azokat meg vagy használja, de valószínűleg használja, de az is csak egy 5% az egésznek. Most viszont már normális kódokhoz is, normálisan megírt kódokhoz is hozzáfér, tehát szintén exponenciálisan gyorsan elkezd tanulni a Copilot. De az a nehéz ebben szerintem most ilyen megvilágításban, hogy hol tartunk. Tehát ugye egy magyar KKV nem lehet összehasonlítani azokkal, amiről most beszélünk. És azért nehéz ezt nem összehasonlítani, mert ugyanakkor vannak mégis világcégek, ahol most jelen pillanatban ott tartanak, hogy annyira túlterhelődtek az AI-tól a felsővezetők, hogy létrehoztak különböző tesztkörnyezeteket, amit megpróbálnak letesztelni és megnézni. És nyilván van olyan lánc, ami már letesztelte, hogy magát ezt a chat funkciót, hogyha mondjuk most kisarkítom szándékosan, csak látványos legyen, hologram módon szolgálja ki a tisztelt ügyfeleket, chat robot beépítésével, ugye a Copilotnak is, meg a Copilotnak is, meg a ChatGPT-nek is van hang része, de például ennek a fejlesztés egy ügyfélszolgálaton tök máshogy hangzik. És Miskolc szintén ebből a szempontból, ez az AI konferencia, egy ügyfélszolgálatos modul olyan szinten fejlesztette ki a magyar nyelvi környezetben. Ugye ez egy nagyon ritka rész, tehát ezt el kell mondani, hogy az AI azért nem feltétlenül fejlődik a magyar nyelv irányába, mert hogy egy ilyen réteg nyelv, nem akarnak 40-50 millió forintokat belefetszölni ebbe, és mégis kifejlesztettek egy olyan verziót, ahol az AI hangalapú megoldása, ez annyira elképesztően jól működött, hogy azzal a füllel, amivel mi hallottuk, ezt nem tudtuk már megkülönböztetni. És ez egyben nem gondolod el, hogy veszélyforrást is jelent? Ja, de abszolút. Tehát már sokan csinálják azt, hogy ugye a hangokat próbálnak emulálni AI-jal, és akkor nem tudom, felhív a pénzügyeset, hogy utalj ilyeneket, olyanokat. Ebből voltak is egyébként már veszteségek mindenféle cégeknél, meg bankoknál. Még nem olyan nagyságrendű, hogy mondjuk a biztosítóknál tudják kezelni, de jó, tehát ez jön. Vagy de következő lépés az, hogy videóüzenet. Nemrég mutatták nekem a rendőrség is, a magyar nem persze, a német rendőrség meg a hollandok próbálják erre használni, hogy
megtaláljanak olyan terroristákat, akik ugye mondjuk nem tudom, a 70-es években eltűntek, hogy nézhet ki most, keresse meg a social médián, ha van neki, ha nincs, akkor ez. Tehát, és így ugye kapnak is el embereket, nem is keveset. Hát erről szólna az edukáció, hogy akkor a többi rendőrség mikor, mennyi idő múlva. Egyébként vannak innovációmenedzsmentben ilyen nagyon profi módszertanok, hogy ezeknek a technológiáknak a terjedése az hogyan néz ki, és mitől függ, hogy melyik országban milyen gyorsan, hányan kezdik el használni a különböző dolgokat. Most visszatérve arra, hogy azt mondod, hogy ugye kitaláltatok valamit, ami akkor még nem is volt szó rá, aztán szó lett rá, aztán most meg Gartner kategória van rá, de még mindig nehéz eladni, mert nincs rá büdzsé tervezve. De hogy én meg közben évente látom, hogy évről évre, mondjuk az Allianz felmérésében is a legnagyobb kockázata a vállalatvezetőknek a listáján az a kiberbiztonság. Most a legutóbb a McKinsey-t olvastam egy magyar magazinban, hogy a McKinsey-nek a világ IT és telekommunikációs beruházásait vizsgáló kutatásában másfélszer akkora mértékkel van az élen az első helyen a kiberbiztonsági célú beruházás, mint a második, meg a harmadik legégetőbb szükséglet. Szóval, hogy másik oldalon meg azt látom, hogy tényleg a beruházások indoklása, meg célja leginkább a témaköré fókuszál. Tehát, hogy akkor valahol nektek mégiscsak kell, hogy legyen piacot, meg hogy látod mondjuk a következő éveket, milyen jövőt jósolsz a hozzátok hasonló témában motorozó jó cégeknek. Piacunk az van, tehát nem ez a gond, hanem általában a büdzsé az úgy néz ki, hogy persze informatikai biztonságra sokat költenek, de ugye a legtöbb CISO az inkább ilyen, minek mondják ezt, hát ilyen kicsit retrográd, tehát megvannak azok a kategóriák, azok a fix kategóriák, tűzfal, nem tudom, EDR. Termékkategóriában terveznek. Ezt is akartam egyszer veletek beszélgetni. De bocsánat, csak ez eszembe jutott, hogy miért nem tervezünk kockázat elhárítási topikokra büdzsét? Miért kell mindig terméket beírni? Mert azt lehet beszerezni. Nem. Az a nehéz ebben, hogy az üzlet nem ért IT-ul, az IT nem ért üzletül. És ugye ez a kedvenc témám ebből a szempontból, amikor egy nagy csoportnak terveztem büdzsét, és minden olyan IT biztonsági termék kategóriát, ami ebben benne volt, mint IT biztonság, nem érdekelte a döntéshozót. Miközben 65%-os büdzsé növekedést jelentett az IT-ban, az IT security-hez tartozó rész. De ez egy egyszeri beruházás volt. Tehát nagyon kevesen vagyunk, azt gondolom, abban a helyzetben, hogy ilyen fejjel tudunk költséget tervezni, és a hozzá tartozó fontossági paramétereket is beállítani, úgyhogy ez érthető legyen. És miért szoktam mindig ugye a board tagokban, benne van a jogász, benne van a HRS, benne van a pénzügy, nyilván, hát a pénzügynek ott kell lennie, de hogy akkor, amikor nekem a HRS azt mondja, hogy a bérszámfejtési szoftverét én nem cserélhetem le, hiába avult el, és hiába nem tudom, mi mókuskerékkel hajtjuk, ennél nem nagyon fogok tudni az ellen menni, amikor ő meggyőzi a jogászt, és meggyőzi a pénzügyest. Én, mint IT-s, mit mondhatok? Plusz ugye, ami még másik fontos tényező, ugye a cyber security-nál, hogy ez az egyik legstresszesebb szakma, ez a CISO. Tehát évente, 2 évente kirúgnak, mert feltörnek valamit nálatok, stb., és akkor keresned kell egy új melót, hamar beleőszülsz. Sőt, ugye Amerikában most már ott tartanak, hogy le is csuknak miatta. Tehát van régen jobban voltunk, most már egy éve nem beszéltem vele, Joe Sullivan, ő volt az első ilyen, akit lecsuktak, ő az Ubernek volt a CISO-ja. Meghekkelték őket, de nem szólt, illetve azt kommunikálták le a piac felé, hogy ugye a hackerek, ez ilyen ransomware volt, tehát fizettek egyébként nem tudom, $100,000, tök mindegy, kifizették, és ugye azt kommunikálták le, hogy talán nem fértek hozzá semmiféle adatokhoz, stb. Tehát kvázi hazudtak, és nem ő hazudott, tehát nem a saját, hogy is mondjam, tehát ő hazudott végül is, de nem a saját kútfőből, hanem ugye ez a Travis Kalanick, aki egy kevésbé kellemes ember, de most már nem is ő vezeti egy jó ideje az Ubert. Ő meggyőzte, hogy mondja ezt, vagy ki lesz rúgva. Hát és így is ki lett rúgva. Igen. Így is ki lett rúgva, csak még azt hiszem ült, börtönben is volt pár, ő volt az első, akit azt hiszem 6 vagy 9 hónapra le is ültettek emiatt.
és most ugye az SEC elkezdte vizsgálni a CISO-kat, mert egy csomóan nem vallják be, tehát az, hogyha megtámadják őket, adatok mennek ki, milyen adat megy ki, stb., mert ugye ez meg a gazdaságilag nem érdek. Tehát, és ugye ebbe azért szerintem szegények tényleg beleőszülnek, és visszajöttek, ezért mondtam, hogy kicsit retrográd, mert visszajöttek azok az időszakok, hogy figyelj, ha IBM-et veszel, amiatt talán nem ütöd meg a bokádat. Igen, ez egy kicsit olyan, most így a közönség nyelvére lefordítva, mintha a tűzoltót lecsuknánk azért, mert leégett a ház. Miközben ő azért volt ott, hogy oltsa. Nem? Tehát, hogy... Igen, csak... Jó, a hazugság az más, tehát azt kezeljük külön. Nagyon nehéz nem az... hazudunk, meg az előírások szerint kell kommunikálni, ez nem kérdés. De hogy egyébként azért hogy ne a jó meddig terjed a üntessük felelősség? Meg. Tehát én inkább azt gondolom, hogy az egy érdekes kérdés, most ebben kérdezem a véleményed. Tehát, hogy akkor, amikor egy IT is beterjeszt egy büdzsét, egy költségvetést, és tényleg őszintén, amikor 4-en leszavazzák. Tehát, hogy mer a HRS leszavazta, mer az IT, vagy mer a jogász leszavazta, mer a izé. De akkor ha a boardban ülnek, akkor ez meddig terjed ez a felelősség, hogy de figyeljetek, én szóltam. Tehát egy Garmin típusú cég, ugye? Mert hát a Garminnál is megvolt ugyanez a vicces támadás, amikor egy komplett világ, logisztika, ellátás és a hozzátartozó navigációs rendszereknél feltörik őket, akkor meddig terjed a kiberbiztonsági igazgatónak a felelőssége? Hát egyrészt ugye ezért van az, hogy mondjuk, nem tudom, egy kiberbiztonsági igazgató, USA-ban az kb. $1 millió fizu. Abból kb. 200-300 ezer az csak a felelősségbiztosítás. A felelősségbiztosítás. Tehát így próbálják ugye minimalizálni. Aztán persze ugyanígy kirúgják az emberkét utána, de hát a felelősségbiztosító az, vagy hát a biztosító az ki fogja fizetni, úgyhogy igazából nincs gond. Csak az már más kérdés, hogy az ügyfél, meg minden az majd csak ugye a profit után jön, mert... De hogy jön ez a ti piacotokhoz, meg a jövőképetekhez? Hát mi azt tudjuk egyébként, legalábbis az eddigi ügyfelek mérései alapján, hogy nem tudom, betört valaki, bent volt 3-4 évet, SolarWinds és társai, ehelyett, és nem vették észre, ehelyett mi azt meg tudjuk mondani, hogy figyelj, abban nem tudunk segíteni, hogy betörnek vagy nem törnek be, de azt mondjuk, hogy minden 30 percben plusz-minusz 5 perc kidobálunk mindenkit, újra húzzuk az teljes rendszert, másik ház. Igen. És ugye ez egy elég nagy, tehát mondjuk nem $3 millió a károd, vagy $9 millió, hanem mondjuk 90 000. Plusz ugye még nem kell a drága tanácsadókat, meg a külsősöket behozni, hogy újra felépítsék a rendszert, hanem ez automatikusan fel is építi magát. Tehát alapvetően ez így jól hangzik, de visszatérve egyébként a büdzsére, tehát most mi úgy csináltuk az elején, hogy beraktuk olyan kategóriák alá, ami ugye más, tehát mondjuk nem tudom, backup, vagy restoration, vagy ilyesmi kategóriák alá beraktuk, próbáltuk így adni. Ezért jött nekünk jól most az AI egyébként, mert ugye közben kiderült, hogy van egy olyan use case, ami az úgynevezett prompt injection támadások ellen, vagy tehát az, hogy te mondjuk van egy LLM-med a banknál, és akkor kívülről vagy bemész, és akkor adogatsz be rossz adatokat, vagy rossz promptokat, offenzív promptokat mondjuk a chatbotnak, stb. És ugye az abból tanult, tehát el tudod téríteni az egész működést, és igazából onnantól a teljes LLM-re költött pénzed az majdnem kidobott pénz volt az ablakon. Tehát na mindegy, szóval erre van egy megoldásunk. Hát sőt, nem csak, hogy kidobott pénz, de hogy akár negatív haszonnal is járhat. Kárt okoz, igen. Ez a legkevesebb, bocsánat, hogy a befektetés nem térül meg, hanem hogy negatívba fordul. Tehát ha röviden akarnám mondani, akkor nem tudom, hogy a Hype Cycle-ben találtunk valami olyasmit, ami közelebb van a mostani dolgokhoz, ami most fáj, nagyon fáj, és megoldottuk, vagy hát találtunk rá megoldást. Aztán most úgy néz ki, hogy ezt el tudjuk skálázni. De ez még mindig csak egy hogy az Nvidia-val is tárgyaltok. De ha már emmi,
egy ilyen népszerű kérdést is hadd tegyek fel így a vége felé, jobban bocsáss meg, hogy így a mély szakmai tartalmaktól egy picit lazítok a nyári felé, de hogy tartunk már ott, hogy például robotok harcoljanak egymással, meg hogy ezeket a védelmi megoldásokat, hogy innoválok, kitalál, átépítem a házat, meg nem tudom, ezeket így on the fly kitalálja valami okosság? Hát tavaly nyáron, sőt nem, az ősszel volt, tavaly szeptemberben voltam egy ilyen Charleroi, egy NATO hadgyakorlat. Ott mutatták be, hogy mit tud egy olyan drón, amit nem ember kezel, tehát ember plusz AI kezel, hanem teljesen AI kezel. A védelem az nem volt teljesen AI, tehát ember plusz AI volt, esélyük nem volt. Tehát annyira gyorsan hoztak döntéseket, ugye végülis az adaptáció volt a kulcs szó, tehát, és ugye egyébként ezért jó, most visszatérve nem promózni akarom a saját dolgunkat, ezért jó az, hogyha folyamatosan változik a környezet, mert hogyha van egy olyan támadód, aki adaptálni tudja a támadási technikáit. Az ember is tudja, csak marha lassan. Az ember plusz AI is tudja, lassan. Viszont egy teljes AI támadó, az viszont nagyon gyorsan tudja. Most egyébként már ezzel megtaláltak minket, hogy ember plusz AI támadó, már a legtöbbeknek ez is gyors. Tehát, hogy nem itt megyek be, hanem látom, hogy ott van valami, itt megyek be. Eddig ezt ugye script, tehát előre meg le volt gyártva, hogy mit csináljon. Most viszont ugye az adatok alapján az AI, aki belenyúl a scriptbe. Aki nem okosabb nálad, de ezen az egy területen igen, mert ugye erre van kiképezve. Gyorsabban dönt, gyorsabban halad, esélyed nincs. Ugyanúgy, ahogy a NATO hadgyakorlaton esélyük nem volt, olyat még nem sokat láttak, tehát olyat még nem nagyon láttak, még én is hallottam, egyszer hallottam, de azt szerintem csak pletyka volt, hogy AI támad AI-ra. Viszont ez a jövő, ez a közeljövő. Tehát ez már évekre vagyunk attól, hogy az, ami most cybersecurity, az nem így fog kinézni. Tehát mivel detection, tehát most detektálsz valamit, tehát az egyik vezetőgyártó most mondta, hogy ők nekik ez az új standardjuk, hogy 4 perc alatt detektálnak valamit. Mondom, persze egy csomó dolgot lehet 4 perc alatt detektálni, azt nem mondják el, mondjuk a támadások 20%-át így se találják meg, mert nem tudják detektálni, vagy később, mert bizonyos mintákból összerakják később, ami szintén valamennyire nem AI, de machine learning. Viszont amíg arra reagálnak, az mondjuk fél óra, stb. Tehát, hogyha már ezeket belerakod, ezek akkora intervallumok, ami alapján azért tudsz kárt okozni. Vagy ami alatt azért tudsz kárt okozni. Úgyhogy nem fényes a jövő ilyen szempontból. És ez még csak a kezdet. Tehát, hát vagy egy óriás üzleti lehetőség van olyan fejlesztő cégek számára, akik ilyen védekezést képesek kitalálni. Hát belefutottunk mi is ebbe. Van egy megoldásunk, ugye egyébként a Gartner is ezt pedzegeti, ha lenne annyi adatunk, tehát mondjuk összeállnánk a Microsoft-tal, ezért voltam egyébként kint náluk is, ha összeállnánk egy Microsoft-tal, hát a Cisco nem jó példa, mert ők azért viszonylag kicsik ezen a területen, de ahonnan van elég adatunk, ami alapján mi tudunk nem AI, de machine learning-et csinálni, akkor ez nem csak tehát automated lenne, amit ugye mi csinálunk, hanem autonomous. Tehát, hogy abból az adatból ugye ez már tudna döntéseket hozni. Viszont itt előjön ugye az etikai probléma, hogy oké, de mi van, ha rossz döntést hoz? Ez kinek a felelőssége? Az én felelősségem, a Microsofté, mert rossz adatokat adott, vagy magája az AI-ét? De AI-t meg nem fogsz börtönbe küldeni, most még. Még. Ja. De egyébként egy másik AI sztori, hogyha már így a vége felé vagyunk, egyik ismerős dolgozott egy londoni cégnél, akik is a DeepMind, nem tudom mennyire ismeritek, vagy voltok otthon benne. Ő nekik volt és most 4 évvel ezelőttről beszélünk, egy olyan megoldásuk, hogy ilyen reverse sakkot kellett játszani, tehát kimondottan erre fejlesztették ki az AI-t, reverse sakkra. Tehát ugye veszíteni kellett, tehát nem nyerni kellett, hogy egy kicsit nehezebb, mint a nyerni kell kategória, de az AI hónapok alatt eljutott oda, hogy űrhajókat kezdett el tervezni. Miért? Mert ugye az volt a döntés, hogy minél több erőforrás kell neki. Honnan van még több erőforrás? A Földről. De hát az emberek nem veheti el, mert az ugye le volt fixen. Ez éve hol van még?
nem tudom, szilikon kint az űrben. Akkor elment. És akkor el kéne menni az űrbe. Persze lelőtték ezt az egészet, de szóval, hogy ha egy ilyet ráengedsz a netre, onnantól már nem mi vagyunk a magunk urai. És ez el fog jönni, hogy nem mi leszünk a magunk urai. Az, hogy ez most pozitív vagy negatív kicsengése lesz, ez majd a jövő dönti el. Jó kis Sarah Connor. Nem, inkább az, hogy te most te lehet, hogy a molekuláidat újra akarja használni, nem tudom, chipként. Most csak mondtam valamit. Tehát, hogy hasznosabb vagy, chipnek. Nem tudom, chipnek, mint embernek, mint podcasternek. Okay. És de ehhez meg ugye az kell, és szerintem ez mondjuk a pozitív része, hogy ahhoz, hogy ideig eljusson egy AI, addig nekünk annyit kell, hogy segítsen. Tehát nem csak a cybersecurity-ban, hanem a mindennapi életben, a biotechben, nem tudom, most nem akarok nanobotokról beszélni, de azt is ki lehetne fejleszteni. Valószínűleg a quantum computer fejlesztésében is sokat segíthet most, mert most még hatalmas probléma a qubit, nem is tudom hány qubit van, talán 140-150 létezik, de az is... Meg a stabilitásra nagy kérdés. Igen. Tehát azért mondom, hogy ebben is tudna segíteni, hogy a nanobotokban. Mondok hasraütve egy olyat, hogy hidegfúzió. Tehát az olcsó energia. Nem biztos, hogy az lesz, de hogy egy olcsó energiát tudnak hallgatóknak teremteni. mondom, hogy itt a Zsolt mutogat ki az ablakon, mert hogy ma valóban hideg nincs van, olyan nagy igen. meleg nyári nap. Igen, hideg van. Szerintem jó idő lesz. Na, én is ebben bízom, és hát nem visszaérve a hallgatók és a beszélgető társaim türelmével itt le kell kerekítsem a beszélgetést. Zsolt, nagyon köszönöm, hogy elzarándokoltál ide a Balatonpartra, és további mondjuk egy tucat sikeres céget kívánok még neked. Ja, köszönöm szépen, és szívesen, bármikor. Köszi, hogy itt voltál.